A Kaposvárt és Pécset összekötő 66-os út mentén Szent Balázs település közepén található a nem csak vadászokat fogadó, de elsősorban vadételeiről híres Fenyves panzió, érdemes ide betérni. Fenyves panzió közel 20 éve üzemel. Nagyon sok vadász vendégünk volt, nagyon bő vaddal rendelkező vadászterület van a környéken. A vendégek nagy része visszatérő vendég, vagy az átmenő vendégek közül van, és akik üdülési csekkel is fizetnek náluk. Hány szobájuk van és milyen felszereltségek ezek? 6 szobánk van, a 6 szoba színes tévével, zuhanyzóval, WC-vel ellátott, padlószőnyeges másodosztályú szobák. Józsi bár tehát elmondott mindent, amit a Fenyves panzióról általában tudni kell, de azért a konyhában a főnök Panni néni. Panni néni nagyon nagy munkában, mi készül itt éppen? Szarvasszelet gombával, ez a ház specialitása. Ez szarvasbélszín. Szarvasbélszín. Általában gondolom, hogy itt azért a vadételek azok, amik a legkedveltebbek. Igen, nagyon sok vendég szereti a szarvas. Az őszt is, gondolom vaddisznót is lehet fogyasztani. Időről időre épp ami van. Na most, itt 3 fázist azért modelleztünk, ez a szarvasbélszín az első állapota. Ezt ugye akkor pácoljuk, először kikloffoljuk, utána pácoljuk. Mi a páclé? Egy kis mustár, egy kis őrölt bors, és olajba kell. Mennyi időt tölt el a páclében? Hát 2 napot legalább. Legalább 2 napig. Ez általában igaz a vadételekről, hogy sokáig kell őket pácolni? Jó, ha be van pácolva, mert finomabb az íze, jobb a húsa, porhanyósabb, ízletesebb. Hát ezek jó tanácsok biztosan. És a harmadik fázis, az pedig már maga a sütés. Ezeket a bepácolt szarvasbélszín szereteket betesszük a olajba. Ezt be kell lisztbe forgatni, és hirtelen, hát egy bőrsonyangot úgy kap a lisztből, és akkor így hirtelen meg kell kapatni. Mennyi ideig kell sütni a szarvasbélszínt? Addig kell sütni, amíg nem vérzik a hús. Az kb. Hány perc? Hát 2 perc elég, nem kell túlsütni. Van valami ízesítés ilyenkor? Egy kevés borsot teszünk rá. A frissen őrölt az a legjobb. Egy pici vargányaport, őröltet. Worcester. És a gomba? És jöhet a gomba. Itt látok még egy tálatos petrezselyem, vagy mi? Petrezselyem zöld. Eltaláltam egyből. És most hagyjuk egy picit párolni. Jó. Elkészült a szarvasszeletünk gombával, most már csak a tálalás van hátra, úgy látom, hogy krokettel. Igen, házakroket. Fogjuk tálalni a veszőköret. Ezzel ajánljuk a vendégeknek. Hát én ezt most meg fogom kóstolni. Panni néni, alig találok erre szavakat. Hát köszönöm, hogy elkészítette. Önöknek köszönöm a figyelmet. Ha önök is meg szeretnék kóstolni, nem kell más tenni, mint eljönni Szent Balázsra és betérni a Fenyves panzióba. Ez volt már a hazai turizmus. Jó étvágyat kívánok!